Szinte minden ember átment már azon, amit most te. Ha nem kapod meg, amit akarsz, szenvedsz. Ha pontosan azt kapod, amit akartál, akkor is szenvedsz, mert attól fogva nincs mibe kapaszkodnod. Mindenki megmondja, mit csinálj, mi a jó neked. Nem akarják, hogy te találd meg a válaszokat. Azt akarják, hidd el, az övék. Én csak azt akarom, hogy végre ne a külvilágból merítsd a tudásodat, hanem saját magadból. Az emberek rettegnek attól, ami bennük van. Pedig csak ott találják meg azt, amire szükségük van. Ha olyan sokat tud, hogy egy benzinkútnál dolgozik. Ez egy szolgálat. Az ügyfelet szolgálom. A legnemesebb feladat. A benzintöltés? A mások szolgálata. Nem tudsz aludni. Lehet, hogy azért, mert késő éjjel, mikor minden zaj elhal, és ott fekszel az ágyadban teljesen egyedül, úrrá lesz rajtad a félelem. Azért, mert hirtelen minden annyira üres. Dobd ki a szemeteddel, mert a szemét az, ami elválaszt az egyetlen dologtól, ami számít. A jelentő. Itt és most. Ha majd igazán a jelenben fogsz élni, meglepődve tapasztalod, mire vagy képes, és hogy mi minden sikerül.
Nincs olyan, hogy jobb. Sose leszel jobb. Ahogy kevesebb se leszel. Soha senkinél. A szokás a probléma. Mindig tisztában kell lenned azzal, hogy te döntesz, hogy te vagy a felelős a cselekedeteidért. Mikor eljött az ideje, hogy a világgal magad nézz szembe, megtetted, de valahol az utat során megváltoztál. Már nem vagy önmagad. Hagyod, hogy az emberek azt mondják neked, hogy te nem érsz semmit. Mikor jött a neheze, elkezdtél bűnbakot keresni. Nagy árnyékot. Fogjátok meg, és ne eresszétek el a pillanatot! Mert ha egyszer el kell majd számolnotok velük, akkor tudjátok majd meg, hogy győztesek voltatok, vagy pedig vesztesek! Hogy éltetek, vagy haltatok! Legyen szó bármilyen harcról! Mindig az győz, aki mindent belead, az élete árán is. És ha egyáltalán van értelme az életemnek, legfeljebb az, hogy én még mindig ezekért a pillanatokért harcolok. Nekem ez az életem. A másodpercek, amik előttem vannak. De én nem küzdhetek helyetted. A harcos nem attól harcos, hogy feladja, mit szeret, hanem hogy szereti, amit csinál. Egy jó harcos nem tökéletes, nem győz mindig, nem sérthetetlen. A jó harcos nagyon is sebezhető. Ez teszi igazán bátorrá. Az életben dönteni kell. Dönthetsz úgy, hogy áldozat leszel, de dönthetsz másképp is.
Hogy kezdjek hozzá? Nincs olyan, hogy kezdet és vég. Csak a tett van. Mondok valamit, amit amúgy is tudsz. A világ nem csak napfény és szivárvány. Ez egy kegyetlen, undok hely, és bármilyen tökös rác vagy, térdre kényszerítenek, ha hagyod, és soha nem engednek felállni. Senki nem tud olyan nagyot ütni, mint az élet. De nem az számít, mekkorát ütsz, hanem hogy mennyi ütést állsz ki, mikor talpon kell maradni. Bűrni kell a pofont, és muszáj menni tovább. Csak így lehet győzni. Ha tudod, hogy mit érsz, menj és küzd meg azért, ami jár, és közben viseld el a pofonokat. Nem mutogass másra, nem mondd, hogy nem te vagy a hibás, hanem ő vagy akárki. Ez gyáva duma. És te, fiam, nem vagy gyáva. Te jobb vagy annál. Ha mindent megteszünk azért, amit akarunk, küzdünk, megvívunk minden csatát, kinek van joga megállítani? Talán magukban is van valami, amit félbehajtak, amit befejeznének, amit senkinek sem mondtak el, akármi. Megtiltják, pedig megfizettették az árát. Kinek van joga hozzá? Kinek? Senkinek. Jogunk van ahhoz, hogy magunk döntsünk. Nem állíthatnak le, mert jogunk van rá, hogy azok legyünk, akik akarunk, és azt tegyük, amit akarunk. Az út az. Az út, ami boldoggá tesz. Nem a végcél. Fogadd el, hogy nem te irányítod, mi történik veled. És akkor kivételes emberré válhatsz. Mindegy, mi lesz.